Most, hogy kiböjtöltük magunkat, mikor virrasztunk. Most indul a bőség. Are you ready to translate? Akkor van, aki kérdezzen. Interpret this. Okay. Amikor Istenre gondolsz, ne gondolj távolságra. Nincs távolság. Did that make sense? Értettétek? Igen. Értettétek? Amikor Istenre gondolsz, ne gondolj távolságra. Nincs távolság. Yeah, it's a union. So very good questions. I thought we'll continue with that theme of this co-creative relationship. Nagyon jók voltak ezek a kérdések, amik arra vonatkoztak, hogy ki teremt, meg mi teremt, és ezen szeretnék tovább menni ez a közös teremtés témája. Együtt-teremtés. I think a huge part of our difficulty understanding the relationship is when we see ourselves and God as separate entities. És azt hiszem, hogy azért nehéz, addig nehéz megérteni ezt, amíg úgy gondolsz magadra, hogy te vagy valaki, és tőled különálló dolog az Isten. I want to say, we are not separate, we distinct. Én azt mondom, hogy szerintem mi nem vagyunk különállóak, nem vagyunk elválasztottak, de különbözőek vagyunk. Tehát megkülönböztethetőek vagyunk, de nem elválasztottak. A simple example, I'll use many examples, but one simple example is to say our kids are distinct from us. Például a gyerekeink különböznek mi tőlünk. But their lives are part of our lives. De az ő életük az a mi életünknek a része. They affect us. Nyilván hatalmas hatása vannak miránk, hatnak miránk a gyerekek. So although they distinct, they still part of us. Tehát ők nem azonosak velünk, különbözőek, mint mi, de mi a mi részünk. So let me think of another way of thinking of this relationship. Let me propose another way. Vagy egy másik, hogy leírjak egy képet erről a kapcsolatról. Which I think goes to the heart of your question, and that is, what do I contribute? What does God contribute to this ongoing development of reality? Hogy arra vonatkozik a kérdés, hogy mi az én részem, amit beleteszek ebbe a teremtésbe, vagy a kapcsolatban, mi az, amivel Isten járul hozzá. Because reality is constantly moving. Ami létrehozza a valóságot. Egy olyan valóságot, ami folyamatosan mozdul, és mozgásban van. Our words are like taking pictures of reality. Például a szavak azok olyan, mintha ilyen képeket készítenénk a valóságról, ilyen pillanatképeket. They try and describe a moment of something that in reality is moving. Tehát a szavak megpróbálnak leírni valamit egy olyan dologról, ami egyébként különben folyamatosan mozgásban van. De ez csak egy pillanatot leír, de azóta az már el is mozdult. So this is just another way of thinking of our relationship with God. Tehát így is gondolhatsz a kapcsolatodra Istennel, hogy hogyan viszonyulunk mi és az Isten egymáshoz. Maybe we start with something non-human. Let's start with a plant, this tree over here. Vagy hogy hozunk egy olyan példát, ami nem az ember mutatja be, hanem mondjuk egy fát, egy növényt. It seems like there are two fruit trees there. Itt van egymás mögött két gyümölcsfa. Am I right? Yes, the one is apple and the other one is plum. Apple and plum. Tehát van egy almafa, mögötte van egy szilvafa. That tree, since its germination as a seed, ez a fa, ugye úgy indult az élete elvileg, hogy a mag kicsírázott. Feels its environment. És tehát érezte a környezetét, érzékelte a környezetét. It feels the soil and the moisture. Érzékelte a talajt, amiben benne volt, a különböző nedvességet, ami körülvette őt. And it interprets those feelings.
és ezeket interpretálta, értelmezte ezeket az érzéseket, amik érték őt, and reacts to it, és kiváltott benne egy reakciót, responds to it. válaszolt ezekre a érzékelésekre. Once it puts out leaves and branches, it feels the wind and the sun. És akkor kibújtott ugye egyik levelecske, kibújt a másik levelecske, és akkor amikor már volt level, akkor már érezte a szelet is, érezte a napot is. It interprets those feelings. Ezeket az érzékeléseket is tovább, tehát értelmezte ez a növény. And its whole life can be understood as a sequence of events. És a növénynek az életében is mondhatjuk azt, hogy az egész életét nézhetjük úgy, hogy ezek események sorozata. Az egész élete, a növény élete események sorozatából áll. In which it feels its environment, it interprets its environment, and it embodies that interpretation. Tehát, hogy érzékeli a környezetét, értelmezi a környezetét, választ ad mindezekre az érzékelésekre, és megtestesül ez a válasz, vagy valamilyen testet ölt, manifestálódik ez a válasz. It's one ongoing process. És ez egy folyamatos folyamatban lévő folyamat. A process is simply a sequence of events. Ugye a folyamat igazából az mindig egy sorozat, események sorozata. That is also the definition of a story. Ugyanígy mondhatjuk, hogy egy történet is egy események sorozata. A story is a sequence of events. A történet az azt jelenti, hogy leír események sorozatát. When I look at each one of you, Hogy most így körülnézek, és így megnézlek benneteket egyenként, I can see the embodiment of a story. egy történet megtestesülését látom. When I look at the toddler, I can see it had about 2 years of interpreting its world. Ránézek egy totyogóra, és azt mondom, hogy hát 2 éve volt arra eddig, hogy értelmezze a körülötte levő dolgokat. We've had a few more years. Nekünk már kicsit több időnk volt. But you embody your story. De te megtestesíted a saját történetedet. Now, how do we understand God and our involvement in that story? Hogyan értsük meg Isten és a mi részünket ebben a történetben? Okay, in Colossians 1:17, A Kolossi 1:17. all things consist and are held together in Him. Minden ő benne létezik, és minden ő benne áll fenn, és mindent ő tart egybe. Everything that has ever happened has been absorbed into God. Minden, ami valaha is megtörtént, azt Isten magába szippantotta, az ő része lett. And is part of God. És az Istennek a része. Everything that is possible in the future, Minden, ami a jövőben még lehetséges, I think that is what the Gospel of John describes as the Logos. azt hiszem, hogy amikor János a logoszról beszél, akkor ő erről beszél, tehát a lehetőségekről. It's a structure of possibility. Ez a lehetőségek rendszere, vagy lehetőségek struktúrája. And those the things that are possible want to become actual. És ezek a dolgok, amik egyelőre még csak lehetőségek, lehetségesek, ezek szeretnének valósággá, vagyis nem valósággá, nem aktuálissá, tehát realizálódni. The Word wants to become flesh. Az ige szeretné, hogy testé váljon. God desires your body. Tehát Isten vágyik a te testedre. The beautiful values in the mind of God wants to become tangible reality. Ez a sok-sok gyönyörűség, ami az Isten elméjében ott jelen van, az mind szeretne kézzelfogható valósággá válni. But God doesn't force himself upon his creation. De Isten nem egy olyan Isten, aki így ráerőlteti magát az ő teremtett világára. So if we understand the reality as this movement from what is to what could be, Hogyha tehát úgy
fogjuk fel a valóságot, hogy van, hogy a valóság része az, ami van, és az, ami lehetséges még. There is a creative space that's on the edge of what is and what could be. Ott a van, meg a lehetséges között, ott van egy olyan tér, ami az a lehetőségek pillanata. Sometimes we call it the present. Ezt szoktuk néha a jelennek hívni, But the present is not the modern idea of mechanical time. de amikor a jelenről beszélek, az nem úgy értem, mint az a modern elképzelés, hogy tehát az időnek It's not a second. nem egy másodperc, köszönöm. It's a moment that can have multiple dimensions. Hanem ez egy olyan pillanat, aminek rengeteg dimenziója lehet. So if for a moment you think of the meal we had at lunch, Hogyha mondjuk most egy pillanatra visszagondolsz arra az ételre, amit ebédkor elfogyasztottál, and you broaden your awareness and you taste that goulash again, és akkor most újból érzékeled, hogy eszem azt a gulyást, vagy amit ettél éppen, your moment has grown bigger than the second. hogyha erre gondolsz, hogy eszem a gulyást, akkor az a pillanat, az már ki is tágult, már hosszabb, nem csak egy pillanat. Your moment is as large as your awareness. Mert ez a pillanat mindig akkora, amekkora belefér a te, amiről tudomásod van, ami a... You can expand your awareness and say, how do I feel my whole day has been? És mondjuk kicsit ezt így tágítjuk, hogy mondjuk milyen a napom, hogyha azt mondom, hogy érzek a napom felől, milyen napom van, akkor abban a pillanatban ugye tágul most így mondom, hogy tágul a tudatod, mert nem tudom, tehát szerintem ez a legjobb kifejezés, hogy a tudatodat tágítod, hogy mi fér bele abba, hogy a napom. Suddenly your moment has grown even bigger. Tehát akkor az a pillanat, amiben benne vagy, ami a tudatodnak a része, az most már egy tágabb pillanat. Or for a moment you can contemplate what is the meaning of my life from beginning to end. És hogyha azon kezdesz el gondolkodni, hogy mi az én életemnek az értelme, akkor a tudatod megint egy tágabb dologot ölel át. Your moment of awareness has grown much bigger. Tehát megint növekedett a... So when I speak about the present moment, I'm not speaking about a second. Ezeket a táguló képeket azért hoztam, hogy amikor azt mondom, hogy egy pillanat, akkor nem a másodpercről beszélek, hanem ami belefér abba a pillanatba. I'm speaking about the size of your awareness. Hogy minek van a tudat abban a pillanatban, minek vagy a tudatának. Of both what you remember and what you anticipate. És abban benne lehet az is, amire emlékezel, meg arra, amilyen várakozásokkal vagy a jövővel kapcsolatban. I want to describe that creative moment in terms of what do you contribute and what does God contribute. I want to describe that moment as to that creative moment in terms of what do you contribute and what does God contribute. És akkor most erről a pillanatról szeretnék beszélni, hogy ebben a pillanatban, ami éppen akkor a tudatod, abban mi az, ami az Isten hozzájárulása, és mi az, ami a te hozzájárulásod. Your whole history, your whole story is part of this moment. A te egész történeted, az egész élettörténeted része ennek a pillanatnak. And I think what God brings to this moment are possibilities of beauty and goodness of what it could be. És azt hiszem, hogy amit Isten hozzárak ehhez, ami az ő hozzájárulása ehhez a pillanathoz, az az, hogy milyen lehetőségek vannak szépségre, jóságra. And there is a dimension in which we decide what possibilities to make actual and what not. És az ugye a mi részünk, hogy eldöntjük, hogy mi az, ami ezekből a lehetőségekből választunk, hogy aktualizálódjanak, hogy
tehát megteremtődjenek, and I think most of it is unconscious. és ezek a választásaink, én úgy látom, hogy a legtöbb ilyen választásunk az nem tudatos, hanem tudat alatt választjuk. Just like most of your story is unconscious. Ugyanúgy, mint az egész életednek, a történetének a nagy része, az nem tudatos. You don't remember everything that happened to you in your past. Nem emlékszel egy csomó mindenre, ami történt a múltadban. And there's many things you could remember that you don't remember at this stage because you're just consciously in the present, yeah. És csomó minden van, amire tulajdonképpen emlékezhetnél, de nem emlékszel, mert most itt vagy, és arra koncentrálsz, ami most van. But unconsciously, your whole past is just still part of you in present. De igazából ami az van, hogy minden, aminek nem vagy tudatában, az is ugyanúgy része ennek a jelen pillanatnak. And it influences your decisions. És a lényeg az, hogy ez hatással van a jövőbeli választásaidra, a jövőbeli döntéseidre. Whether you're aware of it or not. Akár tudatában vagy ennek, hogy hatással van rá, akár nem vagy tudatában. And in every moment I think God presents us with possibilities. Tehát azt gondolom, hogy minden egyes pillanatban, és a pillanat alatt azt értem, amit eddig erről beszéltem, tehát minden egyes pillanatban Isten elénk tár rengeteg lehetőséget. And then there's a space in which God withdraws. És miután ezt elét tárta, utána mindig olyan, mintha így visszahúzódna, So that we can make our own decision. és teret ad neked, hogy most oké, tehát ezt itt oda elé tettem, de ez a tér az a tied, és te döntesz, és te választasz. Very often we're not comfortable with the idea that there's a space in me where God is not. És lehet, hogy ez neked most, vagy gyakran az embernek ez kényelmetlen gondolat, hogy tényleg van egy olyan tér, amiben az Isten azt mondja, tehát azt mondja, hogy én most ebből visszahúzódom, hogy abban a térben ott nincs benne az Isten? There's a way of looking at yourself and saying, I am made of God. Tekinthetsz magadra úgy, hogy engem az Isten teremtett, engem az Isten csinált. There's a way of looking at God and saying, God is made of us. De úgyis Istenre is mondhatjuk azt, hogy az Istent meg mi csináljuk. But there's also a way of looking at ourselves and saying, there's a dimension about me that is not God. De te benned is van valami, ami nem Isten, ami más, mint az Isten. And this is where we struggle for words. Itt én is dadogok, tehát nem tudom leírni szavakkal, amit próbálok átadni. Because both things are true at the same time. Mert ez egy olyan dolog, amiből két dolog egyszerre igaz. I am part of God. Az, hogy része vagyok az Istennek, but I'm distinct from de God. más vagyok, mint az Isten. I am in God. Benne vagyok, ő benne, Istenben. But there's a space in me that's not God. De mégis van bennem valami, ami mégsem Isten. And there's a beautiful old Jewish midrash that explores that space of creation. De van egy nagyon gyönyörű zsidó midrás, ami leírja ezt a kis teret, amiről itt beszéltünk. That basically says this creation happens exactly at that space where God withdraws. És ez a midrás azt mondja, hogy a teremtés pont abban a pillanatban történik, ahonnan az Isten visszahúzódik. For something to come about that is not God. Hogy valami olyan jöjjön létre, ami nem ő. Now, let's think of how that works practically. Akkor most jöjjünk le a földre, hogy ez hogy néz ki a gyakorlatban, hogy az életünkben ez hogy néz ki. Wow. For me, practically what that means is Számomra ez that gyakorlatilag azt jelenti, gyakorlatban azt jelenti, every moment is filled with divine possibilities. Minden egyes pillanat tele van isteni lehetőségekkel. Every moment is filled with the mind and the consciousness of God. Minden egyes pillanat tele van az Istennek a tudatosságával, a tudatával.
And in every moment there's a space in which God says, I'm going to withdraw so that you make decisions of what possibilities to realize and not. És minden egyes pillanatban megvan ez, hogy az Isten visszahúzódik, azt mondja, itt a te tered, és most te válasszál ebből, amit kaptál. It's like with our children. We don't want to make all their decisions for Ugyanúgy, them. mint a gyerekeimmel kapcsolatban érzek, hogy én nem akarok helyettük dönteni. We want to provide an environment and opportunities Hogy olyan környezetet szeretnénk nekik teremteni, ahol dönthetnek. it's precisely because we honor them and trust them that we withdraw. Pont azért, mert tiszteletben tartjuk őket, és ezért lépünk egyet hátra, mert tiszteletben tartjuk, hogy ők döntsenek. We say this is your decision. És mondhassuk azt, hogy figyelj, ez a te döntés. And I think that happens continuously Azt hiszem, with hogy us. ez folyamatosan így élünk, tehát ez így történnek a dolgok. And in the very moment that we make a decision, És amikor meghozzuk ezt a döntést, and the possibility that has never been actual in our world is created, és ezzel az, ami eddig csak lehetőség volt, és az most aktualizálódik, tehát hogy valósággá válik, már mi megtörténik. like this experience we've had today, this has never happened before in the history of our world. Ez a pillanat, amit most itt megélünk, ez még az egész világ mindenség történetében még nem volt. Ez egy új pillanat, meg most is egy új. Meg most is egy új. It has added something to our universe. Valamit hozzáadott a mi univerzumunkhoz. The universe is not the same universe it was yesterday. Ez az univerzum ma már most nem az, mint ami tegnap volt. Because new things happen. Mert új dolgok történtek benne. And so our experiences become part of an expanding universe. És így a mi tapasztalataink részévé válnak egy táguló univerzumnak. And the way in which I understand God's interaction with our choices És én úgy értem az Isten interakcióját a mi választásainkkal, is that whatever we choose, whatever we do, whether it's mediocre, whether it's good, whether it's evil, hogy bármit is választunk, akár jót választunk, akár gonoszat választunk, akár középszerűt választunk, akár semmilyen, tehát nem ítélhető meg, hogy it milyen. all has an impact on God. Az mind hatással van Istenre. Just whether our children make wise decisions or bad Ugyanaz, decisions, mint it amikor a impacts gyereket us. hogy hoz jó döntést, meg hoz buta döntést, aztán rád hatással van, ugyanígy vagy te is hatással az Istenre. I think God's involvement is even more intimate. De úgy is látom, hogy ő még sokkal intimebb módon van jelen ebben az egészben, mint én az én gyerekemnek az életében. In that our experiences becomes the experience of God. Hogy ő valóban veled együtt tapasztalja meg azt, amit te megtapasztalsz. Tehát ő valóban megtapasztalja azt, amit... this is very important, so, yeah. Tehát még egyszer, amit te tapasztalsz, az Isten veled együtt megtapasztalja. Míg mi azért nem tapasztaljuk meg a gyerekekkel együtt mindazt, amit ők tapasztalnak. Tehát ilyen sokkal bensőségesebben van része az életednek, mint te a gyereked életének. So the big question is then what about evil? És akkor jön a nagy kérdés, hogy jó, akkor mi van a gonoszszal? How can our evil become part of God? Hogy lehet hogy Isten részévé válik a gonosz is? And we struggle for language to say this, but this is my best attempt. És akkor megint ugye abba a falba ütközünk, hogy vajon szavakkal leírható-e ez, amit gondolok, de megpróbálom elmondani. That God squeezes all the goodness He can, even out of evil events. Hogy Isten fogja az minden egyes eseményt, és belőle minden eseményből kipréseli, ami csak jó, abban benne van. Tehát ami jó, abból kipréselhető, az kipréseli a leggonoszabb eseményből is. God
preserves within his own memory and within his own being, he preserves everything he can preserve. És önmagában megőriz, ami csak megőrizhető, azt megőrzi, és azért préseli, hogy ami jó, azt megőrzi, tehát... And there are many events of suffering and pain that are not evil. És csak megjegyzem, hogy azért, tehát van egy csomó olyan szenvedés, ami nem gonosz. Tehát van, ami rossz dolog, de nem gonosz. I think all of that becomes part of God's Azt hiszem, experience. ami rossznak mondunk, de nem gonosz dolog, az is Isten részévé válik. I think the only thing that God does not preserve in his own memory is pure evil. Én úgy hiszem, hogy az egyetlen dolog, amit Isten nem őriz meg, az a gonoszság. That's good news because it means that evil has no future. És ez azért jó hír, mert ez azt jelenti, hogy a gonosznak nincs jövője. That it is indeed a temporal event. Tehát minden gonosz valóban csak egy időleges dolog. Egy időleges esemény. That passes away. Ami megszűnik, aminek vége lesz. So again, to summarize this creative event. Hogy akkor most összefoglaljam ezt a kreatív Let me try and say it another way. Most megpróbálom még valahogy másképpen elmondani. Everything that has ever been Minden, ami valaha is volt, is part of the memory of God. Az Isten mindenre emlékezik. Everything that is actual is part of God. Minden, ami most jelenleg létezik, aktualizálódott, az is az Istennek a része. Everything that is possible is in the mind of God. Minden, ami lehetséges még a jövőben, az is az isteni elmének a része. But the decision of what possibilities become actual, he has given to creation. De magát a döntést, hogy a lehetséges dolgok közül mi az, ami aktualizálódjon, azt ő átnyújtotta nekünk, ezt a döntést. Tehát a döntést azt mi hozzuk meg. God, mi legyen a sok-sok lehetőség közül, mi legyen az, ami megtörténjen. And God works with us to create our world. És utána, tehát az Isten velünk dolgozik, hogy megteremtsük a mi világunkat. And we work with God to create our lives. És mi is együtt dolgozunk az Istennel, hogy létrehozzuk a mi életünket. Does that make sense? Mit szóltok hozzá? Nek van valami értelme számotokra? It's like this incarnational rhythm. Van ez az testet öltésnek a ritmusa. Where the possibilities in the mind of God. Ugye a ritmus az úgy van, hogy vannak a lehetőségek az Isten elméjében. I can think, a sip of some water would be nice now. Azt gondolja az Isten, hogy egy korty víz az most jó lesne. And that thought will remain isolated in my mind if I did not have a body. Hogyha én most egy test nélküli entitás lennék, akkor ez a gondolat, hogy milyen klassz lenne egy korty víz, ez mindig csak egy gondolat maradna. I need a body to make that possibility an actuality. Szükségem van egy testre ahhoz, hogy az, amit kigondoltam, mint lehetőség, az meg is történjen. God would be isolated in a world of possibilities if it wasn't for creation co-creating with him. Hogyha nem lenne a teremtett világ, aki Istennel együtt teremt, akkor Isten egy izolált dolog lenne. Elszigetelt dolog lenne. Making those possibilities actual values in our world. A mi részünk az, hogy ezeket a lehetőségeket aktualizáljuk. Aktualizálás szó alatt azt értjük, hogy lehozzuk
tehát hogy megtörténjen. This was the scandal of the Gospel of John. Ez volt a János evangéliumának a botránya. Within a world that thought there's a great distance between God and material. Hogy egy olyan világképük volt, hogy van a világ és van az Isten, ami különálló. Material is evil and the spirit is good. Hogy a testi dolog, az anyag, az gonosz, és a spirituális dolog az meg a jó. This world is temporal and God is eternal. És hogy ez a világ, ez múlékony, az pedig az állandó. We are constantly changing, but God is changeless. Mi állandóan változunk, de Isten az változatlan. This gospel, and then they would declare, you need to try and ascend into this heavenly realm. És ugye úgy szólt a világkép, hogy meg kell próbálnod valahogy, hogy egy ilyen, mintha egy létrán szépen elérd a mennyei become more spiritual. szférákat, hogy egyre spirituálisabbá váljál, és akkor tehát fölemelkedjél arra a szintre, ahol Isten van. Become less flesh and more good. Egyre kevésbé legyél testi, és egyre inkább legyél isteni. Yeah, this author says the most ridiculous thing, and that is that the spirit's goal is to become flesh. És akkor János evangéliuma a legnagyobb butaságot állítja, azt mondja, hogy a léleknek a célja az, hogy testé legyen. The desire of the infinite God hogy a végtelen Istennek a vágya lenne az, is to experience the limitation of your perspective. hogy megtapasztalja a te perspektívádnak a korlátait. That there is something incredibly valuable about the temporal. Hogy van valami elképesztően értékes az időlegesben, ami nem örök, hanem időleges. So, what is a God that is present everywhere and experience everything from every angle? What does he lack? Van-e valami, amiben Isten hiányt szenved? Egy olyan Istenről beszélünk, aki ott van mindenhol, lát mindent. Van-e valami, ami neki nincs? He lacks a perspective. What did you say? Igen, mi? Ember kellett teremteni. Test. So he needed a body. And what is a body but the limitation? Mi ez a test, miért kellett neki a test? And this body gives me a perspective. Mert ez a test egy perspektívát teremt, egy olyan tehát az Istennek nincs nézőpontja. Mint hogy mindent. And that is what a God that is only everywhere, he lacks the limitation of a perspective. Tehát neki hiányzott az a korlát, amit a perspektíva teremt. And so this is a new way of understanding the infinity of God. És ez egy új értelmezés ennek, hogy mi az, hogy Isten végtelen. That the infinity of God includes the finite. Hogy az Isten végtelensége magába foglalja a végest. It's not the infinite is there and the finite's there, they opposites. Tehát nem úgy van, hogy a végtelennek az ellentéte a véges, és hogy az ott van, az meg itt van. That's a very weak infinity. Az ilyen végtelenség az egy nagyon gyenge végtelenség lenne. A true infinity includes the finite. Az igazi végtelen az magába foglalja a végest is. The limitlessness of God includes your limitation. Az Istennek a korlátlansága magába foglalja a te korlátolt létezésedet. The omnipresence of God includes the uniqueness of your presence in your body. Tehát a mindenütt jelenlévő Isten magába foglalja a te korlátolt perspektívádat, a te korlátolt testedben. There's no one who's ever had your experience. Nincs a világ mindenségben senki, aki megélte azt, amit te megéltél.
aki azt tapasztalta meg, amit te tapasztaltál meg. There's no one ever that will have your perspective. Nem is lesz soha a világ mindenségben soha senki, aki ugyanazt, aki azt éli meg, azt tapasztalja meg, amit te tapasztalsz meg. And the only place where God can experience the uniqueness of your experience És az egyetlen egy hely, ahol Isten megtapasztalhatja a te egyedi megtapasztalásodat, is in relationship with you. az abban a kapcsolatban van, amit veled él meg. You add something to God. Tehát adsz valamit Istennek, hozzáadsz valamit Istenhez. You expand God's experience. Te kitágítod az Istennek az élményét, az Istennek a megtapasztalatait. God would not be exactly who He is right now if you weren't part of Him. Hogyha nem lennél te a része, ha te nem lennél, akkor nem ugyanaz az Isten lenne, mint aki ő most. This is the scandal of this message of John, Ez a János evangéliumának az igazi botránya, that God doesn't want to be God by Himself. hogy Isten nem akar Isten lenni úgy önmagában. The true God is God with Az us. igazi Isten az Isten, aki velünk van. He is not God without us. Ő Isten nem is lenne Isten nélkülünk. I specifically Nem egy olyan play Isten, aki on nélkülünk these van. words Most direkt így játszom a szavakkal, hogy to stir your thinking. egy kicsit a gondolkodásodba. Nekem ez a mondat, ez nem megy ki a fejemből, hogy mi hatunk az Istenre. So are you really saying that I influence God? Isten ugye egy szellem, His spirit, szeretet, love, joy, spirit. How could I influence? Hogy én hatni Yeah. tudnék egy szellemre? I think this goes to the heart of the question that if God is truly love, Ez azt hiszem, hogy oda vezet el ahhoz a kérdéshez, hogyha Isten valóban szeretet, everything that we know about love minden, amit tudunk a szeretetről, is a mutual influence. a szeretet az nem lehet, az mindig egy kölcsönös dolog. Those who love most are changed by their love. Azok, akik igazán szeretnek, azok megváltoznak azáltal, hogy szeretnek. And again, if we make Jesus the lens through which we understand God, És hogyha Jézus tesszük azzá a lencsévé, akin keresztül érdemes az Istent megérteni, then we've got to conclude that God feels what we feel. akkor oda kell jussunk, hogy Isten érzi azt, amit mi érzünk, amit te érzel. He suffers. Ő veled együtt szenved, amikor te szenvedsz. He enters our hell. Ha pokolban vagy, akkor elmegy, tehát a pokolban van veled ott, He a te doesn't poklodban. he doesn't just participate in our experience at the heights of our joy. Nem csak akkor van ott velünk, amikor a legnagyobb örömöket éled meg, But he refuses to separate himself from us even in the depths of our confusion and our hell. hanem amikor vagyunk zavarodva és a legalján vagyunk önmagunknak, akkor is Isten megtagadja azt, hogy ő most ott hagyna bennünket, That hogy elválassza önmagát tőlünk. but if he's so maybe theologically I can say more things about there is a part of God that is changeless and the part that is Tehát changing. van teológiailag tehát úgy gondolom, hogy van egy Istennek olyan része, ami változatlan, és van, ami változik. Traditionally there's been a very big focus on God's changelessness. És általában a tradíciónk szerint inkább az állandóságára összpontosítottunk. That came about mainly in the 3rd century when we used Hellenistic philosophy to explain the gospel. És ez a 3. századtól van, amikor a görög filozófiát bevontuk abba, ahogy elmagyarázzuk
evangéliumokat, Because vagy az evangéliumot, they had a philosophical idea that perfection is a state that is so complete that to change anything would make it less than perfect. és mert a hellén filozófia, a görög filozófiában a Perfection is a state. a tökéletességben, That is so szerintük a complete. tökéletesség az egy olyan tökéletes állapot, olyan teljes állapot, ami ha bármit megváltoztatunk benne, akkor már nem lesz tökéletes. Tehát, hogy attól tökéletes, hogy ha megváltoztatjuk, akkor már nem lenne az. Ez egy komoly görög filozófiai elgondolás volt. So if God is perfect, he must never Tehát change. magyarán, hogyha az Isten tökéletes, akkor nem változhat, mert hiszen most tökéletes, és ha változna, akkor már nem lenne tökéletes. But that idea is not even present in the Old Testament. De ez például az Ószövetségben egyáltalán nincs jelen ez a fajta változatlanság dolog. The idea of God incorporated a lot of change. Az Ószövetségben tehát az Istenről alkotott elképzelésben simán beleférnek csomó változás, hogy Isten változik. God often changed his mind. Az Ószövetségben Isten megváltoztatta sokszor a döntéseit, igen. There's many things that God didn't know. Volt egy csomó dolog az Ószövetségben, nem úgy mondja, hogy az Isten nem tudta. For instance, in Jeremiah, he said, I thought if I do this, this and this, you would repent, but you didn't. Például azt mondja Jeremiásban, hogy azt gondoltam, hogy ha ezt meg ezt teszem, akkor majd a lelkiismeretek meg fog benneteket változtatni, és hát megtértek a dolgokból, de hát nem tértetek meg, tehát akkor ezt az Isten nem tudta, hogy nem fogtok megtérni. So even the changelessness of God was more God's faithfulness. Tehát ugye az Ószövetségben a Isten változatlansága az inkább a hűségét jelentette, hogy mindig hű. Ebben nem változik, hogy ő mindig hű. It wasn't the Greek philosophical idea of absolute static changelessness. Nem egy ilyen statikus változatlanságot jelentett, hanem bizonyos dolgokban állandóságot. It was the consistency with which God continued to love and be good. Az, hogy ő mindig folytatta azt, hogy szeret bennünket, és ő mindig jóságos. Így értették az állandóságát. Your loving kindness is new every morning. A te kedvességed mindig megújul minden reggel. But if we think of love, to be truly loved needs to constantly change. De hogyha belegondolsz, az igazi szeretet, annak muszáj folyamatosan változnia. Because I need to meet the person where they at and love them how they need to be loved today. Mindig úgy kell szeressem azt az embert, ahogy őt ma kell szeressem, amire ma van szükségem, mint szeretet. So my 10-year-old son needs to be loved differently today than yesterday. Tehát az én 10 éves fiamat is, hogyha ma másképpen kell szeressem, mint tegnap kellett szeressem. And it's my faithfulness to respond to the need that is my changelessness. De ami bennem állandó, hogy én mindig hűségesen szeretni akarom őt, ez bennem állandó, ez a hozzáállásom. So I can say that there's a way in which we can look at God and say He is always good, He is always Tehát loving, mondhatjuk azt, He hogy is Isten mindig jó, faithful. mindig hűséges, mindig... We don't change God by saying today is good, tomorrow is evil. We don't have that influence on God. Tehát ilyen szempontból mi nem hatunk rá, hogy ma jó az Isten, holnap meg nem jó. But I think at the same time, because God is truly part of our temporal world, because He's becoming flesh. De mivel Isten folyamatosan testet ölt, és része, ami nem állandó világunknak, nem örök világunknak. Our every experience becomes part of God's experience. Minden egyes, amit te megélsz, az részévé válik. Whether it's joyful or painful. Akár a boldogságot élsz meg, akár fájdalmat. I think, yeah. De akkor mind nagyon szép és nagyon This is all beautiful, but I love what you say. Gyakorlatban miért van az mégis, hogy most átfordítanám, hogy oké, hogy mi hatással vagyunk Istenre, de Isten miért nincs hatással mondjuk a gyülekezetre?
prédikáljuk, mondjuk, a lelkünket kitesszük, hogy ott van és néznek rád, és sokszor egy verésre többet érne, mint a sok beszéd. Egy kicsit nyakon csapjad, hogy mintha lenne valahol most, nem tudom, egy gonosz, aki befogja a fülét, vagy valaki, aki elzárja tőle azt, hogy ne fedezze fel, és hogyha Isten jelen van, és Isten benne van mindenben, akkor miért nem működik valahogy símábban, vagy úgy egyszerűbben ez az egész? Miért tűnik olyan nehéznek? Én nem tudom lefordítani, mert nem biztos, hogy értem, amit mondasz. Két mondatban össze tudod foglalni? Hogy miért nem működik a gyakorlatban az, hogy Isten hatással van az emberre? Ha mindenütt jelen van, ott van a gyülekezetben, Hogy miért van bennünk van. Egy szóval, hogy miért van a gonosz? Tehát, hogy igazából miért van annyi gond keresztjének, hívők között, mert ez szép, mikor így együtt vagyunk és halljuk a jót, meg gyönyörködünk benne minden, de gyakorlati életben meg ott vannak a kísértések, a rossz döntések, amiket hozunk. Isten miért nem csap nyakon és mondja azt, hogy ne csinálnom, a hülyeséget csinál. Ne menj abba az irányba. Most megint elmentem, és akkor... Igen, tehát miért engedi meg, hogy hülyeséget csinálj? Nem feltétlenül miért engedni, meg miért nincs hatással ránk, akkor úgy, ahogy ő elmondta, hogy benne van minden mozdulatunkban, gondolatunkban, megtapasztaljuk. So what he tries to say actually is, if we influence God, why God doesn't influence the church many times because he's a pastor. So he's struggling. Okay, so he's struggling with all the people from the church. Okay, because not just older. No, with all. Now we see who's struggling. Azon nevettek, hogy azt mondta, hogy You're included. hogy egy lelkipásztor, és hogy szenved az összes öreg emberrel. De azt mondta, hogy minden emberrel szenved, de ő csak azt mondta, nem csak az öregekkel, So minden emberrel. he's preaching the truth, actually what he believes the truth is, okay? And he, in most of the cases, he doesn't see the change in the people's life. If God is in their life, if God is everywhere, why we don't see the change in their life? So they're struggling with many things, actually, and we don't see the change. Tehát magyar, akkor az a kérdés, hogy I'm sorry, I'm trying to switching into Hungarian, as we understand, hogy lehet, hogyha minden ember életében jelen van Isten, akkor miért nem mindenki ilyen szent? Nem? Igen, valahogy igen. Igen, valahogy röviden. Egészséges. So if he's present in every person's life, then why aren't we saints? And why aren't we all healthy? If he's with us and in us. Yes. Why do I mean? I love the word influence Szeretem azt a szót, hogy hatással van. because it doesn't have that connotation of force. Mert az nem azt jelenti, hogy rám erőltet valamit, csak hatással van. It means I do what I can do, Az azt jelenti, hogy mint Isten, én megteszek mindent, amit én tudok, but the result is always dependent on a interaction and the cooperation. de a végeredmény az mindig egy közös dolognak a következménye, tehát egy kooperáció, vagy egy tehát, hogy együttműködésből születik. So that brings us back to that space, and that's why Visszatérünk ehhez a térhez, amire az elején beszéltem. that space of creativity in which God withdraws. Tehát, hogy Isten visszahúzódik. It shows us how important that is. Nagyon, most ez így felhívtátok a figyelmet, hogy mennyire fontos az a tér, amikor visszahúzódik. That God does not enforce the right decision or the best decision. Nem erőlteti, Isten jelen van, de nem erőlteti rá senkire se a jó döntést, vagy a legjobb döntést. Ez a szabad akarat. Yeah, why not? Why not? So we have free choice, free will. I think that if he did, it would really reduce the quality of our relationship, although it will improve everything else. Oké, azt kérdezted, tök jó kérdés, hogy miért csak hatással van, miért nem erőltet, és azt mondta az Andrea, hogy szerinte azért, mert az elcseszni a kapcsolatunkat.
hogy ez egy másfajta kapcsolat lenne. Igen. Tehát tönkretenne magát a kapcsolatot. Nem nyomásgyakorlás van, hanem csak hatás. Lehetőségadás. Igen. Másfajta kapcsolat lenne, hogyha nem, de ez igen. Yeah. So one of the images that helps me is sometimes it feels like I'm trying to change a situation that's like a big mountain. Hogy vannak olyan szituk, amikor ilyen, mint egy hatalmas hegynek tűnik, és én mondjuk, hát szeretném megváltoztatni azt a hatalmas hegyet. And I'm trying to change it by having my hosepipe spraying water on it. És akkor mondjuk egy kis pici slaggal, hogy locsolgatom azt a hegyet. It seems to be doing nothing. És úgy tűnik, hogy hát én most ezzel nem csináltam semmit. But then I visit the Grand Canyon. De ha megnézed a Grand Canyont, and I see what can happen over time. Akkor ott látszik, hogy idővel, hogyha az a slagozás elég sokáig kitart, akkor mi következik? When water is faithful. Tehát amikor ez a víz, ami ott csorog, az egy hűségesen és kitartóan csak csorog. And Hebrews says many people of faith never saw the result in their life. És a zsidók levélben is úgy áll, hogy nagyon sok a hithősök közül sokan nem látták meg az életükben ennek a gyümölcsét. De remélem, hogy ezt most ezeket biztatásnak szántam. But at the end, I think it's that faithfulness of love that makes the Grand Canyon. Azt hiszem, hogy a legvégén azt a Grand Canyont a szeretet hűsége hozza létre. And I think one of the biggest problems in human history is we want, like we see now, with everyone using force to get what we think is right. Pontosan azt hiszem, hogy ez a legnagyobb gondunk az egész emberiség történetében, hogy mi mindig erővel akarjuk. Mármint, hogy erőltetéssel akarjuk. Constant temptation in our own lives. Mi szerintem a személyes életünkben is megvan ez a kísértés, hogy inkább erővel nyomjuk. Nem erővel, nem hatalommal. Not by force, but by my spirit. Yeah, that's beautiful. Also think of our children. You know, our relationship with our children is. We would hate it if our children were, if we controlled them to the extent that they did everything right and perfectly and whatever, but there was no interaction. Igazából, a szülőként, hogyha a gyerekeinkre, hogyha mindenben pontosan úgy csinálnák, ahogy mi csináljuk, ahogy mi akarjuk, akkor lehet, hogy mi magunk utálnánk ezt az egészet. But sometimes it's feel that God is silent, but I hope He knows my future and why He not advise me to go in this direction, that direction. For example, if I know my children's future, I will advise them to go in this way because that will be good for you. Yeah. Mondd el magyarul is, hogyha Isten tudja a jövőmet, akkor miért nem? Nem tudja, épp ez az, hogy nem tudja. Vajon? Nem tudja. Hát éppen erről beszélt egész nap, hogy nem tudja. Minden tudom, nem? Nem. So he said, if God knows my future, how come He doesn't advise me? And I said, well, didn't we just talk about that? He doesn't have a fixed plan. Mm-hmm. That's a beautiful big subject. So if the future. Sorry, what did you say when I said? Bocsánat, mit mondtam, amikor mondtam, hogy nem tudja? Ez az omnipotent, ez mindenható. So how? Ez is egy nagy talán. If he's omnipotent, how come He doesn't know? And if He's all-knowing, then how come He doesn't know? Okay, so this brings us to these two different ways of understanding omniscience. Az, hogy omniscience, He's present in everywhere. All-knowing. All-knowing. Science, omniscience. Okay. Yeah. Sorry. Yeah, you're right. Yeah. Tehát az a Isten mindentudó Isten, azt kétféleképpen is lehet érteni. There's two ways of understanding it.
if you believe that the future is already determined, hogyha elhiszed azt, hogy a jövő az már determinált, az már eldöntött, and many theologians throughout the ages believe that. és a történelemben nagyon-nagyon sok teológus így gondolta, hosszú korok óta így gondolták, hogy minden eldöntött. Then you can imagine a God outside of time, looking back and forward and seeing everything clearly. Akkor egy olyan Istenről van szó, aki az időn kívül áll, és lát előre, hátra, és minden el van döntve. And I think it was Thomas Aquinas that first proposed Azt hiszem, hogy Aquinoi Szent Tamásnak volt, ő volt az, aki ezzel a gondolattal állt elő először. But if the future is open or possible rather than determined, de mi van, hogyha a jövő az egy nyitott dolog? Nem elhatározott dolog, hanem nyitott. It is open and possible for God as well. Nyitott, a Isten szempontjából is nyitott. And not determined. Nem determinált. So God knows everything that can be known. Isten tud mindent, amit tudható. But the future can only be known partially. De a jövőt csak részben tudja. There's many things that we know about our future. Van csomó minden, amit a jövőnkkel kapcsolatban tudunk. We know we're here for the next 2 days, tudjuk, and then we'll probably take a flight. Következő 2 napban Budapesten leszünk, itt leszünk, aztán majd lesz egy repülő, amivel hazarepülünk. God knows much more about my future than we do. Isten sokkal többet tud az én jövőmről, mint mi tudunk. Because we can make calculations. Mert bizonyos dolgok így kikalkulálhatók, hogy lesz. But there's a limit to what we can calculate. De ennek megvannak a határai, mi az, ami kiszámítható. And that's where we come to the openness of the future. És így érkezünk el a jövő nyitottságához. I can explain that in much more detail as well, but maybe I'll just throw out the seed for you to contemplate. Mehetnék most, hosszan csetelhetném, de inkább egy kis magocskát adok most nektek, hogy ezt gondoljátok tovább. I think the future for God is open just like it is open for us. Tehát én azt gondolom, hogy Isten számára a jövő pontosan úgy nyitott, ahogy mi számunkra is nyitott a jövő. He knows much more than what I know. Többet tud, mint én, sokkal többet. But there are things in the future that are undetermined. De vannak a jövőben olyan dolgok, ami még nincsen eldöntve. And so it's not possible to know it. És ezért, mivel nincsen eldöntve, ezért nem is lehetséges, hogy tudja, mivel nincs eldöntve. So I say God knows everything that can be known. Ezért mondom azt, hogy minden, ami tudható, azt tudja, de ami nincs eldöntve, azt nem tudja. But the future in its completeness cannot be known. Tehát a jövő így teljességében nem tudható. It's possible, not certain. Lehetséges, de nem tuti, nem biztos. And I can explore that. I love exploring these ideas, but I don't know how it's much. Time now. Today is over. Yeah. Egyet hadd kérdezzek még, jó? She really wants to ask one last question. Magocskát majd még öntözöm. Most? Ezt még hadd mondjam el, mert nélkül haza nem megyek. She said, I cannot leave without... Még lehet, Azt mondtad, hogy a szellem, az Isten azért akar megtestesülni, tehát keres testet, hogy legyen egy perspektíva, ami által ő gazdagabb lesz. So were you saying that God needs a body because he needs a perspective that makes him richer? Yes. Yes? Yes. That's beautifully said. Oh. It's a new idea. It's a very new idea. You express it so beautifully. Yeah. Nagyon szépen fejezted ki. Thank you. Miket tudsz, nem is tudtad. But was this a question for you? I mean,
Ez most a kérdésként tetted föl, vagy állítottad? Ez I'm not tényleg azt mondod? I'm not sure if it's a question or a statement. Ja, hogy jól értettem. So I would, and I don't care whether people agree or not. I really just want people to understand what I'm seeing. Igen, és ezt még egyszer, amit már többször mondtunk a mai napon, hogy én most, tehát nem fontos számomra, hogy egyetérts velem. Mondhatnám azt, hogy nem érdekel, hogy egyetértesz-e velem, vagy sem. Az nekem viszont fontos lenne, hogy örülnék neki, ha szeretnéd megérteni, hogy miért gondolom azt, amit gondolok. I can have a handful of popcorn. Lehetne itt a kezemben egy csomó patolt kukorica. But it's not exactly the same hand of popcorn if I take one away. De hogyha azt mondom, hogy van egy tenyérnyi patolt kukoricám, ha egyet kiveszek, az nem ugyanaz a tenyérnyi patolt kukorica, mint amikor ott volt. I think God will be God without me. Azt gondolom, hogy Isten nélkülem is Isten lenne. But he won't be exactly the same De nem God. ugyanaz az Isten lenne, mint aki ő most, mivel én vagyok. Because I'm part of him. Mert én is az ő része vagyok. Like, we would still be parents if we only had one child. Akkor is szülők lennénk, ha egy gyerekünk lenne. But we have 2 children. De nekünk most 2 gyerekünk van. And that experience has changed us. És az, hogy nem egy gyerekünk van, hanem 2 gyerekünk van, ez a tapasztalás, ez megváltoztatott bennünket. Ez az, hogy 2 gyerekünk van, nem egy, ez gazdagabbá tett bennünket. It's made us larger. Nagyobbak lettünk tőle. Yeah. Okay. Köszönjük szépen! Nekem még lenne egy kérdésem. Oh, she has one more question. Igen. De azért nem lehet az, hogy azért mégis Isten mutathat dolgokat az ember jövőjével kapcsolatban, amivel fog következni, hogy ígéretet tehet az embernek, úgy ahogyan Ábrahámnak is. Ami be fog következni, vagy ígéret, tehát... Igen, tehát hogy... So first of all, can God tell me still something about my future that will happen? Is it like a set thing, or is that a promise? I think most prophecy is God, that is divinely inspired, is God saying that if we go in this direction, whether it's good or bad, that's the result. Azt hiszem, hogy a legtöbb profécia, amit valóban Isten inspirált, az arról szól, hogy ha most ezen az úton megyünk tovább, amin most rajta vagyunk, akkor ez fog történni, ha ezen az úton maradunk. Akár jó dologról van szó, akár rossz dologról. But the only times where God says this will happen no matter what is when he speaks about his own attitude and his own actions. De én úgy látom, hogy az összes dolog, amikor azt mondja az Isten, hogy tuti ez fog történni, amit most mondok, az mindig magáról mondja, és nem a világról. Tehát, hogy mindig a saját dolgait írja le, hogy ő magával kapcsolatban biztos. He says your mother might forget you, your dad might forget you, but I will not forget you. Hogy az anyád, apád elfelejtenek, vagy elhagynak, de én sose hagylak el téged. Because it's only got to do with his action. Mert mindig csak a saját tetteiről beszél, vagy... But whenever he speaks about your future in which you have decisions to make, it is more, this is the destiny that you're going to get to if you follow this path, but you can still change your path. De amikor rólad beszél, nekem úgy tűnik, hogy mindig úgy beszél, hogy ha ezen az úton haladsz tovább, akkor ez lesz, de választhatsz mást is. So I love hearing direction from God. Tehát én nagyon szeretem, amikor engem vezet Isten, ezt imádom. It's a great assurance for me that God is involved in my life. Az nekem mindig egy ilyen pecsét azon, hogy tényleg Isten részt vesz az én életemben. And so biztató. I'm trying to bring a balance. I think it's swung the way where everything's determined and God knows the future in detail. Úgyhogy a saját életemben is próbálom ezt így harmonizálni, vagy egy ilyen egyensúlyra törekszem, hogy nem arról van, tehát say it again, the last. And
balance I'm the one to bring a balance, and the other side is nothing's determined and everything's dependent on me. Tehát, hogy azt sem akarom hinni, hogy mindennek csak rajtam áll, és semmi sincs meghatározva, meg azt sem akarom hinni, hogy mindent ő tud, és minden meg van határozva, nem. Azt hiszem, hogy ez a valahol középen. I think there's this balance where it's a relationship. Tehát mivel egy kapcsolatról van szó, ezért van ez a egyensúly. Yeah, where God sees a beautiful future. Van egyensúly, ahol Isten lát egy csodálatos jövőt. He offers you the possibilities. Felajánlja neked a csodálatos lehetőségeket. But he says you are creating it with me. De te vagy az, és azt mondja neked, hogy te teremted meg ezeket én velem. And that also, I think many times we find people doing nothing because they wait for God. Tehát ugye van az, hogy látod az embert, hogy nem csinál semmit, mert várja, hogy Isten csináljon valamit. Or they had a prophecy that you're going to do this, that and that, and now they're waiting for God to make it happen. Tehát például lehet, hogy kapott egy proféciát is, hogy ezt meg ezt fog veled történni, ezt meg ezt fogod csinálni, és akkor várják, hogy megtörténjen, de közben nem csinálnak semmit, csak várják, hogy az megtörténjen. So we've got to find a balance in between. Tehát valahol azt hiszem középen kell megtalálnunk ezt az egyensúlyt. I think as well if we bring it back again to the plan. Hogyha visszatérünk ez a terv, meg I think what I always used to imagine that God was a God kind of in the past with a blueprint, a plan. Hogy amikor a tervre gondolunk, egy eldöntött tervre, akkor szerintem egy olyan istenképünk van, hogy van egy múltbeli Isten, akinek van egy ilyen, mint a műszaki rajzos terve. And this is the plan for my life. És akkor megvan ez a múltbeli Istennek a terve. Written down and set. Minden előre meg van írva. And so I must now listen carefully for the plan. És akkor ugye folyamatosan kell hallgatóznom Isten felé, hogy tudjam, hogy mi a terv. And then if I go this way and it's not according to the plan, then God tries to hit me back in place. És akkor, hogyha letérek a tervről, akkor biztos, vagy Isten visszapofoz engem, vagy pedig megbüntet. And to see this God in the future opening up possibilities of being. De az Isten nem ott van mögötted, hanem előtted van a jövőben, és ott előtted, a jövőből nyitja neked a lehetőségeket. I see God with a smile on és olyan, mintha előtted egy ilyen nagy mosoly, széles mosollyal állna, de előtted megy. Going, come on! És hogy gyere! And at points where I do things that are, I don't think, oh, I've now missed the plan and it's not according to this. És akkor amikor így lépek, és azt mondom, hogy Úristen, úgy azt élem meg, hogy mégiscsak rontottam, és nem a terv szerint haladok. Because I think God's attitude is, what are we going to do with this? Akkor hogyha ott áll előttem ez a mosolygós, széles mosolyú Isten, akkor ő úgy néz rá, hogy akkor innen most hogyan megyünk tovább? Tehát, hogy más az isteni hozzáállás teljesen más. Nem arról van szó, hogy elrontottad, hanem ez van, akkor innen legyen. In the same way that God squeezes out, as André said, the beauty. Ahogy az André is mondta, hogy mindenből kipréseli a szépet, a jót. I think at every moment he is drawing, luring. Az Isten, akit én látok, az olyan, hogyha minden egyes pillanatban így csalogat, így mint a csalogat. I say it again because for me family, if I can't fit this gospel into family, then somehow it doesn't quite work. Ugye, tehát, hogyha családi életben nem tudod, ha családi életre nem húzható rá az evangélium, akkor az valószínűleg valami nem stimmel. Azért jövünk mindig ezekkel a szülőgyermek dolgokkal. When our children were born, amikor a gyerekünk megszületett, I think very much we wanted such good things for them. Az első pillanattól fogva a legcsodálatosabb dolgokat kívántuk az ő számukra. And as they grew 2 months, 3 months, they changed and they surprised us. És ahogy elkezdtek nőni 2-3 hónapos, aztán egyre nagyobb, és állandóan meglepetéseket okoztak nekünk.
they changed us. És megváltoztattak bennünket. And together we started seeing, wow, our son later in life, he hates to study mathematics and science. Például a fiamra rá kell egy döbbenjünk, hogy a fiam az utálja a matekot, utálja az ilyen természettudományos dolgokat. Even though we thought that would be a good plan. Pedig azt gondoltuk, hogy valahogy azt képzeltük, hogy ő majd ilyen pályára megy, és aztán kiderült, hogy nem is szereti. Pedig úgy láttuk gyerekként, azt láttuk benne, hogy ilyen lesz. But then he surprised us with his creativity. He photographed and videoed. És meglepett bennünket, hogy viszont mennyire fantasztikus videókat tud készíteni és fényképész. And took our breath away at how he saw the world. És ahogy az ő szemüvegén keresztül láthattuk, tehát az alkotásain keresztül láthattuk, hogy ő hogy látja a világot, az hatással volt ránk, igen, de hogy elállt a lélegzettünk, annyira gyönyörű dolgokat kaptunk tőle, amit igen, ezzel meglepett bennünket. The head teacher of their college of that year called us and said, you need to change your subject. És felhívott a tanára is például, minket mondta, hogy az egész gyereknek tehát meg kell változtatni, nem jó dolgokat tanul, nem ezt kéne tanulnia. And we said, we see this happening. És mondtuk neki, hogy igen, látjuk mi is, hogy eléggé. And today he's a videographer and he captures the most beautiful stories. És ugye hát most videósként dolgozik, és a leggyönyörűbb történeteket hozza létre. He surprised us. Meglepett minket ez az egész. And our joy is more full because of that. Viszont az örömünk ez így teljesebb lett. He found a way that we didn't even anticipate. We saw it happening and so we brought the possibilities for him. Aha. Tehát, hogy meglepett bennünket, az elején egyáltalán nem láttuk ezt jönni, úgymond. Aztán, amikor jelek lettek, akkor nyilván beálltunk mögé, és segítettünk neki, és lehetőségeket nyitottunk neki ahhoz, ami az ő útja. He didn't have a good camera and nem volt például kamerája, ami was taking amazing pictures without a good camera. És ilyen nagyon egyszerű géppel és csodálatos képeket készített. That in a sense that guided us and we waited for him to ask for a good camera. És ez például rávezetett bennünket, hogy alig vártuk, hogy kérje meg bennünket, hogy hadd adjunk neki egy sokkal jobb kamerát. Even though our hearts were, we want to get you a better camera. És ez volt bennünk, hogy annyira szeretnénk neked egy jobb kamerát venni. We didn't want to do it for him. De nem akartuk ezt nélküle meglépni. Because part of that freedom was seeing him grow into the person that he could be. Mert az ő szabadságának része volt az, hogy olyan, tehát hogy azzá váljon, akivé ő szeretne. Igen. Yes. The last question. Last, igen, de tényleg az utolsó, jó? És holnap jöttök vissza holnap, ugye? Jó. Ha Isten főtervezőnek képzeljük el, már pedig if he's the key architect or the main architect, he's an architect. Én egy személyes példát mondanék, én ugye tervező vagyok, és mindig azt mondtam, mióta ismerem személyesen, hogy olyan szerencsés vagyok, hogy munkatársa lehetek a főtervezőnek. So I always said about my career that I'm the colleague of the key architect, Romanian architect. És a tervező aspektusából mondanám azt, amit most mondok. So from the perspective of the planner, of the architect. A tervezők között van vacak tervező, azzal ne foglalkozunk, van közepes felkészültségű, are different. Some of us are very good, some of us are not so good. És vannak kiváló tervezők they are the top notch. Például én, igen. For example, ourselves. Of course. És a rosszakról most nem beszélnék, a közepes felkészültségű, én azt mondanám, hogy ezek a munkások, tehát akik olyan rendesen elvégzik a munkájukat, mondjuk a hangyák. Nagyon nagy szükség van ilyen tervezőkre, mert ők tervezik a tömeges munkákat. Na, mindjárt csak egyszerűen el fogok tudni mondani. Amikor ők valamit lerajzolnak,
műszaki rajzot elkészítik, és azon bárki változtatni akar, nem engednek egy tapottat sem. But I realized that they are mediocre architects. I mean, they are very important because there are so many mediocre jobs to be done, and I mean, I really value their work. But what I notice is that when they draw up their design and there's a change suggested, there's no way. Yeah. They don't allow any change to the plan. Yeah. És vannak a nagyon kevesen, akik a legjobbak. But for the very few that are the best, azok viszont mindig egy keretet képzelnek el, tehát a feladatot kitűzik maguk elé, és utána az interakció során töltik meg azt a valódi tartalom. The way they work, it seems to me that they have a main idea or sort of a plan, but it's a very loose plan, and it happens like the whole design process is a process of interactions, and that's how they. So good. Yeah. Na és ilyen az Isten kép. So that's my idea about God. Beautiful. Beautiful. I love it. There's lots of room for. Sok lehetőség van a változásra. Beautiful. Köszönjük szépen. Akkor holnap folytatjuk. Szeretettel várunk benneteket. 10-kor. Yes. I have to tell you why we were laughing before, because when you were talking about the balance thing, here, the guy Adam was telling me an idiot example about that. Oh, it's like a truck driver. He should sleep, he has to stop to sleep, but he never knows where. It's like crazy, guys.